Következik Kádár Panna, és készülődik Kádár Angéla. Beszárgom Andrea, nagy kislánya. Mostanában annyit mondják, hogy már milyen nagy vagyok, pedig néha hogy untatnak a százszor hallott mondatok. Leckét írni, rendet rakni, a játék is várhat, jó? Mindenkinek megfelelni, néha olyan fárasztó. Anya pedig nagyon kedves, a türelme végtelen. Nem is értem, hogy egy emberben ennyi jóság hogy terem. Tanár néni sokszor mondja, bár tankönyvet olvassán, a helyet, hogy folyton bujjuk, Violetta honlapját. Pedig sokan úgy gondoljuk, hogy az nagyobb élvezet, ha az ember matek helyett trendi cuccot nézeget. A fiúkról néhány szóban többet nem is érdemes. Az életlen korszakoknak egyszer talán vége lesz. Névtelenül írogatnak, születekben megvárnak. Azt gondolják, hogy ez tetszik egy ilyen nagylánynak. Forgolódnak körülöttem, némely milyen elgyötört. Állítólag én miattam, néhány szív már összetört. Apa szeme mindig rajtam a karaté edzésem. Azt hiszi, hogy nem is sejtem, minden srácom féltékeny. Nagyék csak csodálkoznak, ha rajtam a mehetnék, pedig bárcsak minden héten piknik partin lehetnék. Egyre nagyobb kislány leszek. Néha kemény a korszak. Pár év múlva nehéz dolga lesz a szegény tesómnak. Következik Kádár Angéla, és készülődik Pápai Renáta. Szilvia, nem találok királyság. Nem találok királyságban, hordóhasú Ferdinánd. Annyit evett, úgy meghízott, kihízta a palotát. Hamar újat épített, sürgött, forgott a sokács. Sírt a fűrész, fúrt a fúró, kopogott a kalapács. Nem találok királyságban, morogtak az ember. Annyit teszik a király, mindenki más tönkre tesz. Hordóhasú meghallotta ezeket a híreket, s egy-kettőre megszületett papíron egy rendelet. Én, a nagy úr, kihirdetem, halljátok a parancsot, fejét veszti minden ember, aki túl soványra fogy. Éljenek hát a kövére. Én csak egyet kívánok, pusztuljatok gyenge férgek, pusztuljatok sovány. Zúgolódtak az emberek, de hiába, nincs mese. Szembeszállni a királlyal persze nem volt értelme. Nem költöttek semmi másra. Ettek, ettek szüntelen. Aki ellenállni próbált, nem volt pardon kegyelem. Egy nap aztán, ki nem bírta, s féltette az életét, bújdosásra adta fejét. Így oszlottak, szerte szét. Már csak egy legényke maradt, aki nem lett túl kövér. Tudta, ő sem menekülhet. A végzet hozzá is elér. Igen ám, de ekkor történt egy váratlan fordulat. A szomszédos királyságban összeállt egy nagy csapat. Ellenség szállt az országra. S hordóhasú Ferdinánd hiába állított sorba száznál is több katonát, menni is csak alig bírta, még kevésbé harcolni. Félő volt a nagy csatában, minden fognak hullani. Megijed most fordulhasú. Hívatta az egy sovány. Ha megmenti az országot, átadja a koronát. Erre aztán harcban indult vékony csontú Alajos, a megkerült soványakból állított egy csapatot. Harcba mentek, derekasan csatároztak, helytálltak. A harmadnapra diadallal nagy győzelmet arattak. Hordóhasú Ferdinánd, most mit tehetett a gyerek? Koronáját trónját adta, és új királyt hirdetett. Örültek az emberek.
Ám nem volt soká nyugalom. Vékony csontú alajosnak megáltott a hatalom. Figyeljetek, szólt a néphez. Én szólom, a nagy király. Ólomlábú harcosokkal ne üljünk egy asztalnál. Annyit mondok, barátaim, vékony csontú címbona. Pusztuljanak a kövére, éljen, mint aki sovány. Mit tehettek az emberek? Alig-alig ehettek. Egyre soványabbak lettek. Lefogytak a kövérek. Aki mégis duci maradt, kizárták a házból. Megkövezték, elüldözték, kitették a városból. Igen ám, de megint történt egy váratlan fordulat. Az országra ismét rátört egy szomszédos nagycsapat. Vékony csontú alajosnak csapata hiába ment, mert az első gyenge szellő elfújta az összeset. Vékony csontú alajosnak a hatalma oda lett. Hosszú-hosszú idő telt el, míg az ország talpra állt. S elérkezett a pillanat, választanak új királyt. Na de milyen király legyen? Se túl kövér, se sovány. Ne legyen túl hóri-hórvas, mégis többet gyarasznál. Ne legyen túl nagy a haja, de ne legyen kopas. Ne legyen csúf, ne legyen szép, ne legyen furcsa szín. Nem feláll a királyságban, dombon, völgyön és hegyen, minden ember azt szeretné, hogy a király bölcs legyen. Ne ítéljen túl hirtelen, hiszen éppen az a szép. Kövérek is, soványak is, az emberek sokfélék. Következik Pápai Renáta és készülődik Szabó Bence. Romhányi József, interjú a farkassal, aki állítólag megette piroskát. Az új Bárány riportere felkereste Ordast, interjút kér. Én leköszönöm, olvasd. Igaz volna a mavád, hogy ön orvul elfogyasztott egy egész nyers nagymamát? Egy nagymamát? Egy grammot sem. Ez az egész csak Grimm mese. Hogy piroskát ön falta fel, talán az is hamis vár? Nem hagyod meg belőle más, csak egy fél vál harisnyát. Hogy én őt ruhástul? Mit ki nem eszeltek? Én még az almát is hámozva eszem meg. Furcsa, hogy a konyhóban, hol megerültek mindketten, mégis piros farkas nyájon díszereg a parketten. Az úgy történt, hogy ők aznap meghívtak a viskóban. Nagyon finom uzsonna volt, szamóca és piskóta. És mivel, hogy én evés közben állandóan vicsorgok, a vérveres szamóca lé a pofámból kicsorgott. Én úgy tudtam, önnél szabály, hogy csak friss húsárút zabál. Kacsa, füvet rágok nomhán legerészve, zsengét, hogy a gyenge gyomrom megemészze. És meddig lesz önnél a nyúhús is tiltva? Eddig, de erről már nem írhatsz te, Birka. Következik Szabó Bence és készülődik Szabó Nikolett Lili. Mátyás király, Rózsák Itó, ostornál. Valamikor régen úgy választották a királyokat, hogy a koronát felröpítették jól magasra, fejbe száll, az lett a király. Igen ám, de a magyar koronának varázs ereje van. Nem szállt az akármilyen hitvány ember fejbe. Az mindig csak annak a fejbe száll, aki abban az időben a legjobban megérdemelte. Na történt egyszer, hogy a magyarok kifogytak a királyokból, újat kellett választani. Meghúzták Budán a harangokat, hogy jöjjenek a népe, mert röpítik a koronát. Na, voltak meg tülekedés,
hercege Grófú, válogatott cigánylegények lépték le már sarkát. Siettek mint Budára, hogy ott legyenek, amikor bítik a koronát. Mindenki abba bizakodott, hogy a korona, hát ha éppen az ő fejébe száll. Mátyás szegény szolgagyerek volt. Már kora hajnalban kiment a gazdájával szántani a tejtényi határba. Hatókőrrel szántottak. Egyszer egy kicsi szolgálólány kihozta nekik az ételt. Azt mondja a gazda Mátyásnak, te Matyi fiam, fog ki ezek előre azokat a szegény barmokat. Hadd pihenjenek egy kicsit, s gyere, meg a reggel is. Mátyás kifogta az eke előre az ökröket, megfordította az ökét, az eke vasára tette a fazekat, onnan kezdte elszegetni a faszút. Ahogy falatoztak, beszélgettek. Egyszer azt mondja a gazda Mátyás, te Matyi fiam, nagy nap van ma, ma Budán királyválasztás van. Vajon ki lesz a király? Megszólal csendesen Mátyás. Abból se lesz semmi, ha én ott nem leszek. Na miért? Hát ki lesz a király? Tám Maxima tautával, amit azzal a hosszú auroddal gúnyalódott a szolgálólán. Az lesz a király, aki ma vasasztalról leszik. A gazda oda pillantott az eke vasára, ami a Mátyás gyerekfazek állt. És úgy elkezdett kacagni, hogy szinte kiesett a gatyájából. Ne bolondozz, gyerek, tán csak nem te leszel. Édes fiam, akkor leszel te király, hogy ha az ostorodj nyele, rózsát nyit. Mátyás felállt, leszúlta az ostorodj nyelét a frissen szántott barázda oldalába, és nagy léptekkel megindult Budára. Mikor odaérkezett, még javába röpítették a koronát, a korona kerengett, kerengett, de senki fejére nem szállt. Mire Mátyás odaérkezett, a korona körül nagy fényesség támadt. Halk, muzsika kezdett szólani, és a korona szép csendesen leereszkedett. Már csak egy kanyújtásnyira volt a Mátyás fejtől, szegény Matyi úgy megijedt, hogy elkezdett hadonászni a kezével, és véletlen a kezi fejével félreütötte a keresztet a korona tetején. Az útja felhűnt, hogy azóta se tudták kiegyenesíteni. De akárhogy hadonászott Mátyás, a korona mégiscsak az ő fejébe szállt. Akkor aztán a nép, a katona újjóni kezdtek. Éljen Mátyás király! Éljen Mátyás király! Az urak felhőrültek. Mi? Hogy? Hogy ilyen retkes lábú vászongatyás paraszkölyök legyen a mi király? Ezt nem hagyjuk annyiba. No, addig lármáztak, míg le nem vették a Mátyás fejéről a koronát. Újra próbát tettek. Harmadszor is felröpítették a koronát. De harmadszor is csak a Mátyás fejébe szállt. Akkor aztán nem volt mit tenni. Az urak is meghallgoltak előre. Mátyás nagy diadallal Budára kísérték. Aranyos ruhába öltöztették, aranyos csavarra ültették. A gazda pedig tovább szántott a tejtényi határba. Egyszer, ahogy megfordítja az ökröket, látja, hogy a Mátyás gyerek ostornyelének végén két kis levelecske bukt elő. Mereszti a szemei, megy közelebb, látja, hogy az ostornyél végén két kis ágacska hajladozott. Mire odaérkezett, az ostornyél végén egy szép szár rózsa ingadozott. Akkor aztán a gazda hagyott, csapott, pakott, szántást, ökröket, és ahogy a lába vitte, sietett elé Budára. Mire odaérkezett, már javába az őszorma gyerek ült a trónon. A gazda Mátyás lábai elé vetette magát, hason csúszva esedezett, úgy kérte a bocsánatot. Bocsásson meg, felség, hogy én reggelok kikacagtam. Mátyás nagyon nevetett. Semmi baj, gazdőröm, keljen fel. Csak még azt árulja el nekem, hogy honnan tudtam meg ilyen hamar, hogy én lettem a király. Onnan tudtam meg, felség, hogy az ostornyél, amit reggel leszúlt a barázda oldalába, a rózsát nyitott. És végül, de nem utolsó sorban ebben a kategóriában következik Szabó Nikolett Lili, és a középiskolások kategóriából készülődik Kovács Dorottya.
rovam lába halkan, csendben, tipek topok, fűserezzen. Szépen, lassan, andalok, táncol, mint az angyalok. Nesszelések, madárdallam, ágrecsen a friss avarban. Lovam ugrik, elszalad, elrepít egy perc alatt. Vágtas, vágtas sebesen, repíts át a kék egen, sörényekbe kapaszkodva, ráugrunk a csillagokra. Nyereg nélkül szőrén ülök, úgy pörök, hogy elszédülök, felhők között, nem is látom, hová viszel, jó barátom. Napkorong az úti cél, oda engem ne vigyél, megéget az minket nyomban, és az álom lángra robban. Menjünk inkább le a földre, harmatos, friss legelőre. Fűben fekszem, álmodom, enyém vagy szép táltosom. Következik Kovács Dorottya, és készülődik Bocskai Alexandra. Vas Albert, mikor a bújdosó az Istennel beszél. Uram, én nem tudom az igazságot, miképpen osztogatod ezután, hogy mindenkinek bár marék jusson. Annyit tudok csak, esztendeje immár, hogy végigdult a vihar otthonunkon. Tudnod kell, Uram, hisz minden tudó vagy. Nem akartunk mi semmi más, csak élni. Szántani, vetni és remélni. Szántani, vetni és remélni. Jó munkáért vidám aratást. Nem imádkoztunk sokat. Az igaz. De szerettük a világot, Uram. Ahogy megadta. Gondokkal telítve. Búval és örömmel fűszerezve. A tömisek között egy-egy virág. Szép volt, Uram. Jó volt a virág. Szerettük a patakodat, mely zenve sejempantok közt vígan szöktösött. A szellőt, ahogy hegyeidről este virágillattal megrakodva jött. Hajnalodott, amikor bokrításan felkacagott az ablakunk alatt. Szerettünk minden bokrot, fát, virágot, felhőt, madarat. Apánk kezét, anyánk mosolyát. Kisgyermekünk első kacaját, a csókot, ahogy lányokon kinyúlt, a vágyat, amikor a fellegekbe nyúlt, feléd, Uram, akár a jegenye, jövendőt kért, békét és életet. Mégis a bal kezed mozdult elénk, s reánk bocsátottad a végzetet. Most már igazán nem tudom, a sorsod hogyan és miképpen rendezed. De a bújdosó könnyében s bánatában nem leheted, Uram, a kedvedet. Uram, nekünk ez a föld idegen, az ég sem derít itt sugarakat mi rá. Bajor erdőkön bújdosó magyarnak bogácsos úton nem terem mi rá. Más itt a szél, másként zsugog az erdő, más nyelven szólnak a patakok. Bozott tépi a bújdosó magyar. Kivert, hazátlan, árva és zavart. Uram, te ezt így nem akarhatod. Amerre járni ködlepi az erdőt. Nyögnek a fák és törisek sebeznek. Bármerre indult céltalan nyomunk, még az ösvény is átfordul keletnek. Uram, rendeld már, hogy hazamehessünk. Mindegy hogyan is, mindegy milyen áron. Nem akarunk örökké bujdokolni ezen a zord, otthontalan világon. Ha kell, gyalog is, éhesen, vacogva, tépett lélekkel és halálra váltan, csak otthon lehessünk egyszer a hazánkban.
Szent farkas mellé farkasnak beállunk, vagy koldusnak a templom küszöbére. Ragnak, ha kell testvéremok közé, csak hazajussunk végre, hogy beszélhessünk magyarul a földhöz, s megértsük, amit zúgnak a szelek. Ha Szodoma láttán kővé változom, uram, én akkor is hazamegyek. Nincsen napodnak máshol meleg, sehol sem olyanok a csillagok. Ha százszor átkozott is az, aki magyar, nem lehetek más, ha egyszer az vagyok. Add újra látnom apámat, anyámat, hogy sírjukat bár, ha többet nem lehet. Add roskadjak egy üszkös rom tövébe, eldobva végre a vándorbotot, s úgy súgjam megadással. Mi atyánk, sokat vétettem ellened, s nagyon, de nézd, megtörtént a te akaratod. Következik Bocskai Alexandra és készülődik Vilanszky Nándor. Tutor Gergely, a falusi kislány Pesten. Jaj, de szép ez a Pest! Istenem, de szép! S benne milyen úri, mély szelíd a nép. Össze-vissza jártam utat út felett, de szemem nyugodni nem talált helyet. Ablak ablakon van 3-4 soron, olyan magas falunkban nincsen a torony. A sok utca tömbbe, mint a méheraj, jobbra-balra fényes gyöngy, ezüst arany, s mintha búcsú állna későn is korán. Cipra ott a férfi, asszony és leány. Ám csodálni méltó mindenek fölött, hogy kevés, alig van a múr között. Mert kosárpalmát hoztam áruba, s feltakarva szépen ültem kapuba. Ott, hogy üldögéltem, én, szegény leány, szépen nézem minden átmenő reám. És sokan. De hogy miért, nem tudom bizén, visszafordulnának többször is felém. S 3 könyves úrfi már is körbevett. Egyik kérdi tőlem, húgom, mi neved? Kérdi a másik is, hol lakol babám? S a harmadik mond, lelkem, nézd rám. Én meg elpirultam. Ó, de hogy is nem? És csak suttogva mondtam meg a nevem. Hányával kell almám? Meg sem kérdezik. Ám ha annyi lett is volna, megbevék. S mennyi furcsa szépet kell hallanom, ezt mind elbeszélni? Ó, dehogy tudom. Hozz-e még be almát, itt ülsz akkor is? Kérdezének, Isten tudja hányszor is. Jaj, de szép ez a Pest, Istenem, de szép. S benne milyen úri, mély szelíd a nép. Ahogy eldogáltam utca szögletén, nagy sieppe jött egy szálas úr felén. Fény lett rajta, ezüstös, szép kalapsruha. Gazdag úr lehet, de mégsem katona. Állni cifrahintón láttam olyat én. Bajsza jól kikenve, barna, mint a szén. Ejj, gyöngyöm ott a kis magyar leány. Nem szeretsz engem? Én szeretlek ám. Így köszöne szépen. Sten ismere, hisz csak úgy híva, hogy menjek el vele. Nem lehet, feleltem. S kérdezi, miért? Mert anyámtól meg van tiltva. Hát azért. Béne, menj leányom! Ez volt a szava. Bár akárki hín a házba, sehova. Kis szívem. Tehát csak nem jössz el velem. Mondta, s megszorítál kétszer a kezem, s búson ott hagyott az utca szögletén. No, de mit tegyek, ha tiltja a szülém?
Jaj, ha megharagszik az az úrám, mit mézeljek akkor? Mert hatalmas ám. Egy kosárka almával bémegyek megint, s ha majd anyám a régi módra int. Szépen kérem őtet, hadd legyen szabad, fölkerestem azt a szép ruhás urat. S hogy haragja szűnjék, csókolok kezet. Néki nyújtom általa legszebbeket. És így érem, hogy azt nem teszem soha. S félni nem fogok, mert ő nem katona. Következik Pilanszky Nándor, és készülődik Kovács Alexandra. Reményik Sándor, eredj, ha tudsz. Eredj, ha tudsz. Eredj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a nagyvilágon könnyebb lesz majd a sorsod holdon. Eredj. Szállj, mint a fecske délnek, vagy éjszaknak, mint a viharmadár. Magasából a mérhetetlen égnek kémleld a pontot, hol a fészek rakó vágyai kibontod. Eredj, ha tudsz. A lelket csillapuló viharának észrevétlen ezer új hangja támad. Sűrít, sikolt, s az emlékezés keresztfájára téged feszít a honvágy és a bánat. Eredj, ha tudsz. Hajdanában mikesre itt ezt, ki rabhazában élni nem tudok, de vállán égett az örök kereszt, és egy csillag zágon felé jutott. Ha esténként a csillagok fülödni a Márványtengerbe jártak, meglátogatták az itthoni ágyat, régi emlékek, eszeveszett holdák, a szívét kitépték, s hegyeken, tengereket túlalkották. Ha majd úgy látod, minden elveszett, inkább semmit hordani itt a járnod, szórd a szelejbe minden régi álmod. Ha úgy látod, minden elveszett, menj őserdőkön, tengereken túlra, ajánlani fel két munkás kezed, menj hát, ha teheted. Itthon maradok én, károgva és sötéten, mint téli varjú száraz jegényén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de addig itthon maradok. Leszek örlő szó az idegen fában, leszek az alj a felhajtott kupában, az idegen férben leszek a méreg, mi az ma láz, lappangó, rúd, féreg, de itthon maradok. Akarok lenni a halálharang, mely temed bár, halló fülekbe cseng és lázít, visszavenni a miénk. Akarok lenni a gyújtózsinór, a kanóc része, lángra lobbant fér, mely titkon kúszik 10-100 évekig, hamuban, éjben, mi a keselvek lőporához élni, és akkor még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de varjú a száraz jegényén, én itthon maradok. Következik Kovács Alexandra, és készülődik Gólya István. Adi Endre, levél a szerkesztőhöz. Szerkesztő úr, egy vallomással én önnek régen tartozom, s kivételképp a tartozásom most egyszer nem csupán hozom, adósságom, célom leróni, s én, itt az ígért vallomás. Csak rút önérdek kapcsol önhöz, csak rút önérdek, semmi más. Szerkesztő úr, tudja nagyon jól, s búsulhat rajta eleget, el abba a legtöbb esetben én szoktam írni verseket. Szerkesztő úr kegyes volt hozzám, s annál fájóbb a vallomás. Csak rúdan érdek kapcsolóhoz. Csak rúdan érdek. Semmi más. Szerkesztő úr, én elmehetnék.
Itt hagyhatnám önt könnyedén, de hát ide fűzel út ön érdek. Neked miért is menjek én? Ha elmegyek, úgy nekem többé verset faragni nem lehet. Manapság már csak Debrecenben, csak itt olvasnak verseket. Szerkesztő úr, e vallomással én önnek régen tartozám. Hely, mikor az első versem írtam, a percet hányszor átkozám, mert csak poétától eredhet így hitvány, léha vallomás, csak rúten érdek kapcsol önhöz. A verserés és semmi más. Következik Gólya István, és készülődik a felnőtt kategóriából Bence Noémi. József Attila nagyon fáj. Kívül belől leselkedő halál elől, mint lukba megriadt egérke, amíg hevülsz, az asszonyhoz úgy menekülsz, hogy óvjon karja, öle, térde. Nem csak a lágy meleg ölcsal, nem csak a vágy, de oda taszít a muszáj is. Ezért ölel minden mi asszonyra lel, míg el nem fehérül a szál is. Kettős teher, s kettős kincs, hogy szeretni kell. Ki szeret, s pára nem találhat, oly hontalan, mint amilyen gyámoltalan a szükségét végző madállat. Nincsen egyéb menedékünk. A késhegyét bár anyának szegezte bátor. S lásd, akadt nő, ki érti a szavakat, de mégis ellökött magától. Nincsen helyen így élők közt. Zúg a helyem, gondom, s fájdalmam kicifrázva, mint ahogyan a gyerek kezében a csörgőcserek, ha magára hagyott a rázba. Mit kellene tenni érte és ellene? Nem szégyellek, ha kitalálom, hisz kitaszít a világ így is olyat, kit kábít a nap, rettent az álom. A kultúra úgy hull le rólam, mint ruhamásról a boldog szerelemben. De az hol áll, hogy nézze, mint dobál halál, s még egyedül kelljen szenvedne? A csecsemő is szenvedi, ha szül a nő. Párosként enyhíthet alázat, de én nekem pénzhoz fájdalmas énekem, s hozzám szegődik a gyalázat. Segítsetek! Ti kisfiúk, a szemetek pattanjon meg ott, ő ahol jár. Ártatlanok, csizmák alatt csikongjatok, és mondjátok neki, nagyon fáj! Ti hű ebek, kerék alá kerüljetek, sugassátok neki, nagyon fáj! Nők, terhetek, viselők, elvetéljetek és sírjátok neki. Nagyon fáj. Épp emberek, bukjatok, összetörjetek, s motyogjátok neki. Nagyon fáj. Ti férfiak, egymást megtépve nő miatt, ne hallgassátok el. Nagyon fáj. Lovak, bikák, kiket, hogy húzzatok, igát, herélnek, ríjátok. Nagyon fáj. Néma halak, horgot kapjatok jég alatt, és tátogjatok rá. Nagyon fáj. Elevenek, minden mi kintól megremeg égjel, hol laktok, kert, vadon, táj, s ágya körül büszkösen, ha elszenderül, vakogjatok velem. Nagyon fáj. Hallja, míg él. Azt tagadta meg, amit él. Elvonta puszta kénye véget, kívül belől menekülő élő elől. A legutolsó menedéket.